Kezdesz felnőni, kicsim. Nem vagyok kisgyerek, pikpak és nagy leszek. Halld meg az én nevem, Kályú. Nézd, mennyi újdonság, vár rám sok bohóság. Várd meg, hogy mit mesél Kályú. Hidd el, az élet mindig tréfás, de van úgy, hogy elkél egy kis támogatás. Felnőni nem nehéz, élvezni kell és kész. Nézd meg, hogy megy nekem, Kályú. Kályú, Kályú, Kályú. Én vagyok! Kályú ételt készít. Brüm, brüm, brüm! Brüm, brüm, brüm! Brüm, brüm, brüm! Kályú és Rózi jól érezte magát. Rózi szereti utánozni a bátyját. Ezt a hangot nem fogod tudni utánozni, Rózi. Talán éhes vagy, kisfiam? Már vacsoraidő van. Igen, és péntek este, ami tudod, mit jelent? Ma pizza van! Imádom a pizzát! Jól hallottam, pizzát mondtál? Hé, van egy ötletem. Ma csináljuk magunk a pizzát. De hát mi mindig rendelni szoktunk. A változatosság sosem árt. Van a hűtőben tészta. És egy csomó minden a tetejére. Olyan pizzát készítünk, amilyet csak akarunk. Kályúnak nem tetszett az ötlet. Ki tudja, mennyi ideig tart egy ilyen pizzakészítés? Nem volna sokkal gyorsabb, ha a pizzafutár hozná a pizzánkat? Nem mindig a gyorsaság a lényeg. A pizzakészítés különben is a legjobb mulatság a világon. Itt vagyok, mami, hadd segítsek! Először is mos kezet. Te is, Rózi. Szerintem nem kell több szappan. Most, hogy szép tiszta a kezetek, kaptok egy meglepetést. Kályú imádta a meglepetéseket, nagyon kíváncsi volt. A szakácsnak kötény is dukál. Virág! Dinoszaurusz! Olyan, mint Rexy! Egy igazi szakács sem néz ki jobban. Tessék, itt van a pizzatészta. Ez nem olyan, mint egy pizza. Mert mi fogunk pizzát csinálni belőle. Ehhez pedig gyúrnunk és nyújtanunk kell. Ez a tészta kicsit hasonlít a gyurmára. Tésztás lett az orrod. Olyan vagy, mint egy bohóc. Most már készen állunk a nyújtásra. Próbáld meg, Kályú. Görgesd rajta ide-oda a sodrófát. Sikerül! Egyre laposabb. Ez az, Kályú. Nézd csak, Rózi, egy nagy pizza és két kicsi. Lehet saját pizzám, papi? Mindkettőtök feldíszítheti majd a saját pizzáját, de először paradicsomszósz kell rá. Az egyszerű. Jaj, ne! Szószos lett az új kötényem. Semmi baj, Kályú. Erre való a kötény. Így nem a ruhádat piszkolod össze, amikor főzöl. Rózi úgy gondolta, az ő kötényére is kell egy kis szósz. Rózi! Na jó, szerintem ennyi szósz bőven elég lesz. Most jöhetnek a pizzafeltétek. Paradicsom, csirke, spenót. Hagyma! Fúj! Semmi baj, Kályú. A saját pizzádra nem muszáj tenned. Kályú nekiállt kidíszíteni a pizzáját. Vigyázott, nehogy valaki meglássa. Hogy haladsz, Kályú? Jól, egy képet készítek, de majd meglepetés lesz. Na, hogy tetszik a pizzám? Én vagyok rajta.
Há, most, hogy mondod, tényleg. Nagyon hasonlít rád a pizzád. Itt az ideje, hogy betegyük a pizzákat a sütőbe. Segítsek? Ne haragudj, de az csak is felnőtteknek való. A sütő iszonyú forró, viszont beállíthatod az órát. Rendben. – 15 percre állítjuk az órát. Légy szíves, nyomd meg a gombot a tetején, jó? Amikor csörög az óra, tudni fogjuk, hogy készen vannak a pizzáink. Caillounak nem volt kedve megvárni, míg csörög az óra. Már nagyon éhes volt. Én is éhes vagyok, de a jó pizzához idő kell. Caillou már nagyon kezdte unni a várakozást. Még 5 perc kell. Szerintem ezek a pizzák sose lesznek készen, mami. Miért nem játszunk valamit, amíg sülnek a pizzáink? Én tudom, játszunk éttermeset. Én leszek a pincér, ti meg a vendégeim, jó? Jó Jól ötlet. van. Én még sose jártam Don Caillou pizzériájában azelőtt. Ó, micsoda gyönyörű hely! Az én nevem Caillou. Én vagyok itt a pincér. Milyen pizzát parancsolnak? Na lássuk csak. Szeretnénk rendelni 22 darab pizzát. Nagyon éhesek vagyunk. Értem. Na és mi legyen rajtuk? Caillou élvezte a pincérkedést. Úgy tett, mintha leírná a rendeléseket. Akkor kérnénk egy gombás csirkés pizzát. Rika! Így van. Paprikást, és kérünk szépen egy sonkás ananászos pizzát is. Mit szólnak egy karfiolos krumplipürés pizzához? Krumplipürés? Jöhet. Caillou annyira nevetett, hogy az igazi pizzákról a sütőben el is feledkezett. Míg nem. Kész vannak a pizzáink! Na, hogy ízlik, Caillou? Nagyon finom. Minden pénteken nekünk kéne csinálni a pizzát. Úgy látom, Don Caillou pizzériája végül nagy sikert aratott. Bizonyám. Így tanulta meg Caillou, hogy otthon főzni mulatságos dolog. Másképp is lehet. Mami és papi elment golfozni, és éjszakára is ott akartak maradni. Rózi megy veled. Mióta érdekelnek téged a golfbajnokságok, ha? Na és addig ki fog ránk vigyázni? Nem emlékszel? Nagyi és nagypapa itt alszanak nálunk. Hurrá! Nagyi, nagypapa! Nagyi, nagypapa! Szerintem ezek éppen ők. Nagyi, nagypapa! Szervusz, Caillou! Szia, Rózi! Köszönöm, hogy átjöttetek vigyázni rájuk. Ez öröm számunkra. Remekül fogunk mulatni, igaz, gyerekek? Igen! Buli! Mulassatok jól a nagyékkal. Mami és papi készülődése furcsa érzéseket váltott ki Caillou gyomra tájékán, de Rózinak még nehezebb volt. Nem! Mami, papi nem megy! Semmi baj, Rózi. Nyugodj meg, Rózi. Majd meglátod, milyen jól fogunk mulatni, te, meg én, a nagypapa, Caillou. Jó mulatást! Pápá! Caillou rögtön észrevette, milyen üres a ház Mami és papi nélkül. Kér valaki egy finom sajtos meleg szendvicset? Én. Éhes vagyok. Caillou oda volt a sajtos meleg szendvicsért, és éhes is volt, csak hogy a nagyi másképp készítette, mint a Mami.
másképp készíti. Ő mindig keresztbe vágja. Répa, répa. És bébi répát ad hozzá. Nem pedig zellerzöldet. Ó, bocsánat. Mi néhány dolgot másképp csinálunk a nagypapával, de majd belejövünk. Jó étvágyat! Pillanat! Caillou és Rosie nem ezt szereti. Ők ezt szeretik, igaz? Nem. Akkor cseréljük ki ezt erre. Nem. Nem. Állj, most a jó. Tessék, most már mindenki elégedett. Caillou és Rosie elégedett volt. A nagyi majdnem olyan jó meleg szendvicset készített, mint mami. Nagypapa, bekötnéd a cipőmet? Hát persze. Mami nem így szokta megkötni. Ez dupla csomó. Így biztos, hogy nem bomlik ki. Gyere, nézd. Ezek a cipők aztán nem fognak leesni a lábadról, az biztos. Caillounak azért jobban tetszett a mamiféle cipőkötés, de el kellett ismernie, hogy ez szorosabb. Hol van a csónakom? Fogalmam sincs, Caillou. A brekusz nem jó. Nem, én mindig a csónakommal szoktam fürödni. Hát ezúttal kénytelen leszel másképp csinálni a dolgot. A brekusz nagyon vicces ám. Hé, kipróbálom. Caillou belátta, hogy a brekusz tényleg vicces. Én nem szeretem ezt a pizsamát. Nekem a lovacskásom kell. De az mosásban van. Na mindegy. Nekem ez is tetszik. Majd én fölveszem. Hogy kell hordani a pizsamát? A fejeden, mint egy turbánt? Vagy hordjam úgy, mint egy sálat? Na és fordítva? Nem. Nem. Így kell ezt hordani. Szóval a felső testeden. Lássuk csak. Aranyhaj és a 3 tetve. Medve. Ja, igen, tényleg medve. Egy nap Aranyhaj így szólt. Milyen szép ez az erdei házikó. Ez nem is aranyhaj. Mami és papi más hangon mesélnek. Ó, szóval... Aranyhajnak inkább ilyen a hangja? Nem. Aranyhal! Akkor inkább ilyen? Nem. Aranyhaj így beszél. Szia, Aranyhaj vagyok. Ó, akkor a medvemama így beszél. Medvemama vagyok. Medve mama így beszél. Medve papa pedig így beszél. Caillounak tetszettek a nagyjék új mese hangjai. Még viccesebbek voltak, mint papi hangjai. Ajjaj, jó lesz, ha befejezzük a mesét, le kell feküdni. Nagyi, van egy ötletem, hogy mit csináljunk másképp. Valóban? Mi az? Későn kelljen lefeküdnünk. Ó, annyira azért ne csináljunk mindent másképp. Megjöttünk! Hello, jól utaztatok? Nagyon jól. Hát itt meg mi történik? Mami, papi! Elhatároztuk, hogy mindent fordítva fogunk csinálni. Fejjel lefelé ültünk. Ó, így igaz. De azért mégiscsak jobb fené kell lefelé ülni. Muszáj már is elmenni a nagyiéknak. Nagyi nagypapa nem megy! Azt hiszem, maradhatunk még egy kicsit. Hurrá! Urrá! Na, ki kér sajtos meleg szendvicset? Répával? Én? Én! Én is.
Caillou és Rosie rájött, hogy ha másképp csinálnak valamit, attól még lehet ugyanolyan jó. Caillou bowlingozik. Jó napod volt ma az oviban, hm? Igen, és van egy meglepetésem is. Lerajzoltam Gilbertet. Tetszik? Nagyon tetszik, Caillou. Hasonlít is rá. Nekünk is van egy meglepetésünk. Jön érted a nagypapa, és elvisz egy nagyon különleges helyre. Gondolom ő lesz az. Nagyapa, hová fogsz elvinni? Már ölelés sem kapok. Haha, így mindjárt más. Elmondom. El foglak vinni bowlingozni. Bowlingozni? Caillou meglepődött, hiszen még sosem bowlingozott. Az nem felnőtteknek való? Dehogy én is a te korodban tanultam meg. És most megtanítalak téged is a bowling klubban. A bowling klubban? A kertünkben nem lehet bowlingozni? Szerintem nagyon fog neked tetszeni a bowling klub. Van ott egy csomó bábú, meg bowlinggolyó, és nagyon jól lehet ott játszani. Szerintem próbáljuk ki. Rendben. Itt is volnánk. Caillou először kicsit megszeppent, különösen amikor olyan hangosan dőltek le a bábuk. Ez igen! De hamarosan kellemes meglepetés érte. Nagypapa, oda néz, ott van Sarah! Sarah! Caillou örült, hogy egy barátja is ott van a bowling klubban. Mikor fogunk mi is játszani? Amint megkapjuk a cipőnket. Nem lehetek a saját cipőmben. Attól tartok, hogy nem. Ezek különleges cipők. Csak ezekben léphetünk a bowlingpályára. Az unokám életében először bowlingozik. Hú, ez aztán nagyon jó móka lesz, öcsi. Lássuk csak, legyen mondjuk a 3-as pálya. 3-as. Köszönjük. Most már úgy festesz, mint egy bowling bajnok. Gyakorló gurításokkal fogjuk kezdeni. Innen kapjuk a golyókat. Ez a gép hozza vissza őket. Vigyázz, amikor benyúlsz egy golyóért. Nehogy 2 golyó közé szoruljon az ujjad. Értem, nagyapa, majd vigyázok. Látod a bábukat ott? Az a játék lényege, hogy minél több bábut ledöntsünk. A bábukért pontokat kapunk. Ez a számítógép számolja a pontjainkat és közli az eredményt. És most figyelj nagyapádra, megmutatom, hogy kell gurítani. Hú, nagyapa, ledőlt az összes bábú. Bizony, ilyenkor ezt tarolásnak hívjuk. Most pedig te jössz, guríts egyet. Ez nagyon nehéz. Lehet, hogy eleinte inkább 2 kézzel kéne gurítanod, mint ahogy Sarah. Ez az! Nem maradt középen a golyóm. Amikor így kimegy a szélére, azt csatornának hívjuk. Bárkivel előfordulhat. Még velem is. Az a lényeg, hogy a pálya közepén kell gurítani. Próbáld meg. Sikerült! Ledőlt egy bábú! Caillounak kezdett megjönni az önbizalma. Ügyes gyerek! Tudtam én, hogy menni fog. Még egy dolgot meg kell tanítanom neked. Tényleg? És mi az? A menő bowlingosok jobbkezes pacsia. Na, most már játszhatunk. Ó, gondolod, hogy esetleg Sarahék is játszhatnak velünk? Miért ne játszhatnának? Szóljunk nekik.
anyukád, mint a nagyapa. Egy csomót tarolt. Játszik egy bowling csapatban. Rengeteget szoktak gyakorolni. Te jössz, Caillou! Hurrá! Ledöntöttem egyet! Ügyes vagy, Caillou! Hurrá, Caillou! Ez 2 volt! Még egy bábú! 1, meg 2, meg 1 az... 4 bábú! Egy csomó pont! Igaz, nagyapa? Bizony egy csomó. Nagy voltál, Caillou. Egyre ügyesebben játszol. Köszönjük a játékot! Szia, Caillou! Szia, Sarah! Ez jó volt! Örülök, hogy tetszett, Caillou, mert van még egy meglepetésem a számodra. Caillou alig várta, hogy mi lesz a következő meglepetés. Nos, jó meccsük volt? Nagy meccs volt. Caillou remekelt ahhoz képest, hogy még csak kezdő. Hát akkor, ez itt a tiéd. Miért? Nem is nyertem. Mindenki nyer, aki elég bátor, hogy kipróbáljon valami újat. Megérdemled. Hű, köszönöm. És gurítottam, és ledölt egy bábú, és cipőt kellett váltani. És a bácsi a pultnál még egy szalagot is adott nekem. Olyan büszke vagyok rád, Caillou. Ezek szerint jól érezted magad a bowling klubban. Igen, Szóval máskor is eljössz velem bowlingozni? igen, mehetünk mondjuk holnap. Caillou megtanulta, hogy érdemes új dolgokat kipróbálni. Magyar hangok: Császár András, Kántor Kitti, Mezei Kitti, Bartuc Attila, Zahorán Adrien. Magyar szöveg: Varga Marian. Hangmérnök: Szabó Miklós. Vágó: Göbjös Attila. Gyártásvezető: Tóth Ágnes. Szinkronrendező: Szalai Éva. A szinkron a Minimax megbízásából a BTI stúdióban készült.